Jó? Lögd! Lögd! A buzi! Ki a buzi előtt? Kinek is felolja? Siess nekem! Te cigány! Azt mondta cigány. A kusztál. Cigány az az, aki... Lögd le! Norbika! Lögd le gyorsan, No, lögd le, Norbi! Léci, lögd le! gyere most nem Nem! ne gyújts át a buzi a bicikli. Veszed. Már régóta. Dobd már le! Lögd már le! Dobd már le! te- Dobd a balfat! Elszít meg! Lögd le! Hogy mi lesz adni, Nati? Elszít meg! Elszít! Megint te el! Dobd már le! Hát mi van? Bacsi! Elszít meg! Fogod szép! Megedett el! Nem a homok, hogy nem lesz előbajra! Ott is kis a fejres. Lögd le a homokba köztük! Dobd le! De dobd hát! Nem lesz baja! Ugrós le vele, mint egy kaszkadőr! Mami! Olyan bitang, akit megrendeltek, csak nem érkezett meg. Bunya! Mit a ütélt a puszi csinálva? Lebejátszott! Megedett el! Elszít meg! Figyelj, Szabi, figyelj! Csúsztas várj! Ne akar! Hú, basszom a szádnak! Bont! Elszít meg! Elszít meg! Elszít